Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Ahogy szoktam volt említeni, csodálatos hétvégét mindenkinek, süssöljátok még a nap, reméljük még jó sokáig tart ez a jó idő, és húpanjatok le, nézzétek meg a receptet, ha van kedvetek, megtetszett, készítsétek el, ez pont a roppant egyszerű kategória, amikor akár egy laza ebédet, vagy épp egy kora esti vacsorát oda tudtok pattintani, lényegében nagyon-nagyon egyszerű alapanyagokkal fogunk dolgozni, és egy csodálatos étel fog születni. Én azt gondolom, azt mondom, mindenkinek tetszeni fog, főleg aki szereti még a sonkás, a tésztás és ezen kategóriájú ételeket, az imádni fogja minden pillanatát. Amit a deszkán láthattok, és már nem is említem, hogy kopasz deszka szindróma, hiszen tényleg kevés az alapanyag, mutatom is nektek. Tésztát láthattok, fél kiló tészta, és lényegében itt tésztafajtákra kitérve, ha abba tudok segíteni, akár lehet durumtésztával, 4 tojásossal, 8 tojásossal dolgozni, ezen keretén belül akár szarvacskával, nagy kockával, kagylóval, nagy kagylóval, amivel ti gondoljátok, el lehet készíteni. Láthatok 4 darab tojást, zöld aranyat, petrezselymet ki se hagynám belőle, illik hozzá, nagyon-nagyon kellemes ízeket fog képviselni. Láthatok vöröshagymát, fokhagymát, kolozsvári szalonnát, gépsonkát, és természetesen, ha van valakinek otthon egy kis füstölt maradék sonka, az is bele dolgozható, vagy akár kiváltható vele a gépsonka. Láthattok sajtot, vajat, tejfölt, zsírt, zsírral fogunk indítani. Egyébként akinek esetlegesen van otthon füstölt szalonna, avval is lehet indítani, annak a zsírját ki lehet sütni. Láthattok színes borsot, sót, koriandert, viszont nézésre ennyi az összalapanyag, azonnal neki is állok, megmutatom nektek a receptet. Én azt mondom, érdemes elkészíteni, tényleg akár egy ebédre, kora esti vacsorára odatéve boldogságot és örömöt tudtok szerezni mindenkinek vele. Kezdünk! Indíthatunk a kolozsvári szalonnával, számtalan videóban megmutattam, de most is megteszem, hogy én hogy szoktam leszedni mondjuk a bőrét. Nyilván akinek annyira nem megy, megfogja, lefekteti, picit kihúzza, mert látjátok, ráncosodik ám a bőr, ez így van lecsomagolva. Na most így, ha kihúzzátok, akár így a késsel le lehet hántolni, vagy egyszerűen fölállítjátok, félig bevágjátok, és egy óvatos mozdulattal meg kell húzni a bőrt, és így egyszerűen le fog jönni. Itt is ugyanezt megteszem, ez a bőrke nem kerül bele a receptbe, de érdemes eltenni, sok-sok finom ételbe föl lehet használni. Megfogom a kolozsvári szalonnát, ilyen pici csikokra vágom, és a csikokat összerakva föl fogom kockázni őket. Ilyen egyszerű az egész. Pici kockákra össze kell vágni őket. És úgy szintén a másik darabbal is ezt meg fogom tenni. Összecikozom, ahogy az előzőekben mondtam. Na, kezetekre vigyázzatok, az a legfontosabb dolog. Összerakjátok, viszont lágy tojás, lehet a kockákat vágni. Gépsonka tekintetében, és ennél a receptnél semmiféleképpen nem szoktam nagyon elaprózni, mint mondjuk a kolozsvári szalonnát. Annyi, hogy egymásra halmoztam a szeleteket, itt elvágom középen körülbelül, ezt ismételten ketté vágom, és körülbelül ilyen nagyobb kockákat gyártok, ennyi az egész, mutassa meg magát az ételbe majd. És egy picit szét lehet szedni utána természetesen, ezt is le fogjuk pirítani. Jöhet a vöröshagyma, fokhagyma. Jöhet a vöröshagyma, fokhagyma feldolgozása. Egyébként akik már esetleg gyakorlottabbak, azok már azonnal piríthatják a szalonnát, és akkor ide-oda gyorsan lehet sétálgatni, de minden ütem szerint történik, és gyorsabban elkészül az étel. Na, mutatom nektek lassítva az egészet, ugye ezek a folyamatok legalább a sonka, a kolozsvári szalonna, a hagymák legyenek fölszeletelve, földarabolva, és lényegében utána elindíthatjuk a főzést, és teljesen szinkronban már föl is tehetjük a tésztának a vizet. Vöröshagymával kapcsolatban ketté vágom, és hogy szoktam volt mutatni nektek, hát ilyen gorombára eldarabolom, ez így teljes mértékben tökéletes. Akinek nem megy így, durvábbra vágja, akkor egyszer-kétszer át kell menni rajta, ennyi az egész. És mint említettem nektek, a gyakorlás. Többet gyakoroltok, jobban megy a hagymavágás. Egészen apróra is össze lehet vágni, ennél a receptnél nincsen értelme. Na, fokhagymával kapcsolatban ripi-ropi, és ezt is ilyen gorombára vágom össze. Ennyi az egész. Megroppantjátok késlappal, jöhet az összedarabolása.
Hú, mekkora fokhagyma. De látjátok, gyönyörű szépen szét is esik, amikor megroppantom. Át lehet menni rajta, ahogy ti gondoljátok. Többi hagymával ugyanígy elvégzem ezt. A szökevény. Azonnal elkezdjük a pirítást. Pontosabban a kolozsvári szalonna lefuttatását. Indulhat a főzési folyamat, és látjátok, egy nagy wokot használok, terjedelmes mérete miatt. Ebbe össze is fogom majd pakolni az ételt. Lényegében amit láthatok benne, egy bőevőkanál zsiradék sertészsír. Ezen fogom lehúzni a kolozsvári szalonnát, ebben a helyzetben rá is lehet tenni. És ebben a pillanatban a főzővízbe egyetlen egy kanál sót beleteszek, elindítjuk ezt is, és hamarosan potyogtatom bele a tésztát. Kolozsvári szalonnát szépen süssétek ki ropogósra. Ez kb. Egy 3 perces folyamat. Nagyon szépen és kellemesen körbesütöttem a kolozsvári szalonnát, mint látjátok. Azért említem nektek, hogy körbesütöttem. Nagyon fontos, hogy nem úgy otthagyni abba a helyzetbe, mint amikor beleöntöttétek, mert akkor csak az egyik oldala fog sülni, ez nagyon-nagyon fontos. Jöhet a vöröshagyma, fokhagyma kombó, bele fogom lapátolni, és lényegében tovább fogom pirítani, körülbelül még 1 percig, 2 percig, nincs nagy jelentősége, épp egy nagyon-nagyon pici sót tettem rá, rodjon össze a hagyma minél előbb. Ezután jön rá a gépsonka. Lassan a tésztavíz is jó lesz. Mint láthatjátok, összerogytak a hagymák, nem teljes egészébe, de pont annyira, amennyire kell nekünk. Jöhet rá a gépsonka, belehalmozom, és lényegében innen is körülbelül 1 vagy 2 percig, nincs annyira jelentősége, át fogom pirítani. Ez a lépcsőzetes pirítás. Megtörtént a sonkával való átpirítás is. Ebben a pillanatban a tűzhely ezen oldalát le is zártam, és egy picit félre is húzom. Megyünk a tésztához. Majdnem, hogy felforrt a víz. Ebben a helyzetben, amikor 85-90-95 fokos a víz, nyugodtan bele lehet pakolni a tésztát, és készre lehet főzni. A tésztánál egy jó tanács, amit én szoktam alkalmazni, ez jelen pillanatban mondjuk egy durum tészta. Nem kell foglalkozni vele, ez is nagyon finom. 12 perc körülbelül a főzési ideje. Annyit szoktam tenni, 10 percig főzöm, utána lezárom a tűzhelyet, és utána 2-3 percig a saját főző levébe abba a tűzforró vízbe tartom, és gyönyörű szépen be fog dagadni. Ennyi az egész. És innen majd a serpenyőbe lapátoljuk egyből. Készítek egy nagyon kellemes tojáskeveréket, és mint látjátok, ez 4 darab egész tojásból és a látott tejfölből áll. Természetesen minden mennyiséget majd kiírok nektek. Ha tudok egy kis segítséget nyújtani olyan szinten, próbáljátok meg habverővel, gépi habverővel kikeverni. Úgy lesz teljesen krémes, testes és nagyon jó állagú ez a tojáskeverék. Amint meg vagyok vele, hozzápakolom a tejfölt. Természetesen onnantól kezdve már csak egy percig át kell forgatni az egészet. Nagyon gyorsan meg fog történni ez a folyamat. Ez is kb. Egyetlen 1 perc alatt megvan. Ha nem, akkor 1,5 perc. Ebben a pillanatban mutatom nektek, megkaptuk ezt a nagyon kellemes kis tojáshabot. Hozzá fogom lapátolni a tejfölt, és kb. 1 percig hozzá fogom keverni. Alacsony fokozaton. Tökéletesen össze fog épülni a keverék. Egy 2-es fokozat tökéletes neki. Haladunk tovább. Tovább is léphetünk, megfőtt a tészta, de hangsúlyozom, ez al dente, tehát nincsen szétfőzve, nincsen túlfőzve.
Ez nagyon-nagyon fontos, hiszen egy picit még be is fog kerülni a sütőbe. Ezt minden esetben figyelembe kell venni. Hoztam egy szűrőkanalat magammal, elkezdem lecsöpögtetni. Na most, ha egy pici víz megy vele együtt, abban semmi hiba nincsen. Át fogom lapátolni, és menet közben, még ilyen forró az egész, ezt a kockavajat hozzá fogom pakolni. Nincs más dolgunk, vágni egy kis petrezselymet és lereszelni a sajtot. Ezt természetesen össze fogom forgatni azonnal. Nagyon fontos, hogy ne főzzétek szét a tésztát. Na, azonnal meg is vagyok. Még itt egy-két szökevény elmenekült előlem. Na, gyertek kifele. Ez az utolsó, őt kerestem pontosan. Na, összeforgatom, és lényegében megyek petrust vágni. Meg lereszelem a sajtot. Csű, de jó illata van. És természetesen maradt még a fűszerezés. Megyünk vágni. Jöhet a petruska összevágása, számtalan videóban megmutattam nektek. Amikor egyébként ilyen, még azt mondhatnám, zsenge a száj, nyugodtan ezt is bele lehet pakolni az ételbe, vagy ha gondoljátok, el lehet távolítani, és húslevesbe, paprikásmáltásba, alaplébe, amiben csak gondoljátok, el lehet dolgozni. Na, elvágom a petruskát, mondjuk 3 fele, egy nagyon picit tömörítek, ahogy szoktam volt mutatni, és lényegében ezt is akár gorombára vagy finomra össze lehet vágni. Én hagyom gorombára. Egy párszor én is át szoktam ilyenkor menni rajta. Összerendezem, és gorombára összevágom az egészet. Elkezdtem letolni a sajtot a nagy lukú reszelővel, azért teszem ezt, majd a tetején sokkal-sokkal jobban el lehet igazítani a sajtot, mintha a pici lukú reszelővel történne ez meg. Indulhat az étel összeállítása, ezt olyan szinten mondom, hozzá fog kerülni a tojásos keverék, petrezselyem, sajt és a fűszerek. Lényegében ez az egyveleg még enyhén meleg, tehát azt mondom nektek, ilyen közepes hőmérsékletű. Ebben a pillanatban hozzá fogom önteni a tojásos keveréket, egy spatulával ki fogom bányászni minden cseppjét, nagyon-nagyon kellemes és hasznos. Ti is tegyétek ezt. Miután ezzel meg vagyok, a sajtnak a felét hozzáadom körülbelül, a másik fele jön majd a tetejére, és jöhet a jóságos zöld arany, ebből is egy nagyon-nagyon picit meghagyok a végére. Megfogom és pár mozdulattal összeforgatom az egészet, utána fűszerezek. Nyilván ilyenkor meg kell majd kóstolni. Sajt is enyhén sós, tehát fontos, hogy kóstoljatok. Meg vagyok az összeforgatással, és természetesen menet közben kóstoltam is egyet. Na most el kell mondani, a kolozsvári szalonna, tudjátok, sós volt, ott rendben vagyunk. Amikor hozzátettük az egyveleghez a hagymákat, hogy rodjanak össze, megint csak sóztunk. Amikor a főzővizet átlapátoltuk a tésztával együtt, pontosabban jött egy kicsi főzővíz, az is sós, tehát éppen ennyi, nem teszek többet rá, hiányzik körülbelül. Jöhet a színes bors, és ebbe a tekintetbe teljes mértékben mindenkire rá van bízva, mennyire szereti, azért én belepumpálok, mi nagyon-nagyon kedveljük. És természetesen jöhet a koriander, ami megint egy igen nagy kincs. Ebből amennyit gondoltok, 15-20 tekerés akár, hát ki mennyire szereti. És milyenre van állítva a daráló, az is nagyon-nagyon fontos. Tökéletes, összeforgatom és kapcsolom be a sütőt. Tetejére rászoljuk a kis sajtot, és lényegében mehet a sütőbe az egész. Nagyon-nagyon patent. Hú. És ebben a helyzetben már nagyon jó illata van az egésznek. Na, az ízekről nem is beszélve természetesen. Pakolom rá a sajtot, és tolom a sütőbe azonnal. Azt is mutatom nektek. Csodálatos. Mehet ez a finomság a sütőbe. 230 fokra fölfűtöttem a sütőt, légkeverésen fogom megsütni, hiszen az étel teljesen EFA, emberi fogyasztásra alkalmas, minden egyes alkatrésze. Tehát itt igazság szerint az a cél, süljön meg az alja, süljön meg a teteje,
gyönyörű szépen olvadjon rá a sajt, és ennyi volt az egész. Na, tolom a sütőbe, és természetesen amikor elkészült, azt is megmutatom nektek. 15 perc elteltével mutatom nektek a szépséges végeredményt. Ismertek engem, egy nagyon pici kemencés hatást tettem rá, nagyon-nagyon fontos. Lekapcsolom a sütőt menet közben. Hát, mit mondjak nektek? Szerintem semmit nem kell. Nekünk ez az étel is nagyon nagy kedvenc, és hát nem is én lennék, ha a leges legvégén egy kis petrus nem kerülne rá, viszont light tojás, hagyjuk egy nagyon picit hűlni, és hamarosan tálalunk. Csodálatos lett, nézzétek meg. Nagyon kár, hogy nem érzitek az illatát. Nagyon nagy szeretettel mutatjuk ebbe az esetben is nektek a kitálalt végeredményt, és ezt pontosan Szilvike tudja nektek megmutatni, hogyha közelebb jön. Egy fantasztikus tésztaétel, és mi amúgy is olyanok vagyunk, hogy nagyon szeretjük a tésztaételeket, a húsos ételeket, a jó, szaftos, tartalmas ételeket. Na most ez is ebbe a kategóriába tartozik, hiszen látjátok, pontosabban mutatom nektek, itt ahol kiszabdaltam fakanállal egy jó nagy adagot magamnak, vagy épp a bemutató tányér, teljesen mindegy, ki eszi meg ezt majd elsőként. Látjátok azt a szép, szaftos tartalmat, viszont kívül kipi-kopi, ripi-ropi, azaz a nagyon nagy kedvenc. Na most mi történik akkor, amikor a kipi-kopi, ripi-ropit összehozzátok a szaftos tartalommal? Na, hát ott a lényeg. Az a törődés, az igazi törődés, legalábbis számunkra. Esetlegesen lehet tovább is sütni a tartalmat, pontosabban a tetejét és az alját, de minél tovább sütitek, annál jobban húzódik ki a közepe, tehát nem lesz ennyire szaftos. Na, nem pofázok tovább, egy jó pofa kis tejföllel fogom elfogyasztani, én nagyon-nagyon szeretem. Fokhagymás a tejföl, egy pici fokhagyma bele van aprítva. Nagyon nagy szeretettel ajánlom nektek ezt az ételt, próbáljátok ki. Én azt mondom, ebbe se fogtok csalódni. Szavaztok, jó egészséget, további kellemes hétvégét kívánunk, sziasztok! Jó étvágyat hozzá majd! Igaz, már kóstoltam, de... Nagyon-nagyon finom ez az étel. Nagyon korrekt, nézzétek meg!